Sziasztok! Bár tudjátok, amint tudjátok, hogy Logan vagyok, és egyetlen egy bűvész trükköt fogok most nektek mutatni, ami egy kanál használatával fog történni. Ezt a kanalat, el fogom hajlítani. És a végén el is fogom tüntetni. Így el fog tűnni majd. Na, először meghajlítom a kanalat. Valahogy, mert nehéz kicsit. Kurva Isten, de nehéz. Dick. Kanál egyenes. De vajon hogy lehet ez? Nem tudni. De én tudom. És most ezt a kanalat eltüntetem. Csak egy párszor itt megkevergetem. És csak viccetem. Ennyi. Lett volna az egész. Ha meg akarjátok tudni, hogy a kanál az hova lett, akkor nézzetek engem továbbra is, és a végén majd mindent meg fogtok tudni. De amúgy elárulom, hogy ez a kanál ez mindvégig itt volt. De hogyan? Hát valahogyan egyszerűen. Mondom, maradjatok velem, és majd megtudjátok. Na, most sziasztok!